Sziasztok! Tök ügyesen egyszerre mondtuk. Time frame synchronization. Szóval az idei évünk a Wi-Fi 7 köré épül, és itt egy újabb zászlóshajó. Zászlóshajó? Hát azért mondjuk. Zászlóshajónak éppen nem nevezhetjük. Első fecske inkább. Igen, a Cambium oldaláról. Igen, mert hogy ugye múltkor pont a Ubiquiti első fecskét állítottuk itt célkeresztbe, és néztük meg, hogy ők milyen platform köré, milyen csipekkel, milyen kiépítettséggel hozták az első rádiót, és hát kicsit úgy érezzük, így persze mi már tudjuk, hogy a TechSpecs alapján mi is az, ami az asztalunkon van, hogy ez a jószág itt előttünk, ez pontosan ugyanazt tudja körülbelül, mint a Ubiquitinek a rádiója, de azért itt-ott mégiscsak megvigasztalhat minket az, hogy ezt a logót látjuk itt a dobozon, ugyanis ez a Cambium Networksnek az első Wi-Fi 7 képes rádiója, amit még márciusban jelentettek be, és nem is olyan rég, de már nálunk is elérhető és kapható ez a jószág. Nézzünk bele, hogy egyáltalán, sőt, én azt gondolom, hogy először a nézőink kedvéért emlékezzünk meg arról, hogy egyáltalán a Wi-Fi 7 az milyen újdonságokat hoz, hogy most miért ugrálunk annyira a Wi-Fi 7-en idén. Szóval emlékezzünk is vissza arra, hogy a Wi-Fi 7 az mi a fenért is jó nekünk, és miért ugrálunk ezen annyira, hiszen a Wi-Fi 6-ost is nemrég, 6. generációt is nemrég üdvözöltük, ugye ott ráadásul 2 etapban gyömöszöltük le ezt a gombócot a torkunkon, hiszen először megjöttek az ilyen átlag AX képes eszközök 2,4, illetve az 5 GHz-es sávra, és később ugye a 6E, az 6 GHz-et is megkaptuk, tehát igazából inkább úgy, ahogy. És kicsit ilyen AC Wave 2-es érzésünk lett, hogy most ez a szabvány, akkor így most megint 2 szabvány lesz, és megint dobhatjuk ki az összes rádiónkat. Igen, kidobhatjuk megint. És persze ugyanaz történt, hogy a kliens oldali támogatottság is olyan nyomorultul sikerült, szóval volt olyan gyártó, akitől egyenesen azt hallottuk ilyen folyosói pletykákból, hogy hát ők már annyira nem is akarnak küzdeni a Wi-Fi 6-tal, hanem megvárják a 7. generációt, mert abba majd egybe lesz belegyömöszölve ez a 2 megoldás egyszerre, és meg is történt. Hiszen az előttünk lévő rádió kapásból 3 sávon képes működni, tehát boncolgathatnánk, hogy az X7-35X az mi a fenét is akar jelenteni, hiszen korábban emlékezhettek rá, hogy a Cambium előszeretettel nevezte el az eszközeit úgy, hogy hány fizikai rádió van benne, és hány Safe Spatial Stream támogatására alkalmasak ezek a rádiók, hogy mi az a maximum, amit ki lehet hozni bele, és akkor itt az 5.8-ról beszélgettünk mi pont a felvétel előtt. Vagy a 3.4-ről. De az 5.8 azért volt nagy kedvencem, mert az 5 rádió és 8 Spatial Streamet lehetett belőle kicsavarni úgy, hogy az 5 rádióból 2-t SDN módszerrel lehetett 8x8-asítani, tehát a 2 4x4-es lehetett összekapcsolni egy virtuális 8x8-as rádióvá, stream támogatására képes valamivé. Izgalmas megoldás. Szóval, hogy itt mit is jelent a 35, következő a tippünk, hogy az 5 az valójában az 5 különböző sáv, vagy 5 különböző technológiájú rádiós képességet akarná takarni. A 3 pedig az, hogy ebből talán 3 az, ami Wi-Fi szabvánnyal foglalkozik, és rögtön kitaláltátok, lesz benne 2 más valami is. Igen. Ugye kapunk IoT-os képességeket, Bluetooth-t, Zigbee-t és talán Threadet is. Emlékeztek? Az U7-et, amikor szétszettük, és megemlékeztünk róla, hogy a U7 Pro volt a termék, akkor ebben a videóban itt keserű szájízzal fogadtuk azt, hogy az U6 Pro-ban van Bluetooth képesség, és arra föl lehetett kapcsolni a Ubiquiti saját kis Bluetooth képes szenzor megoldását. Az U7 Pro-val ezt a lehetőséget sajnos elfelejtjük. Itt már jön ez az Apple-től lopott nevezéktan, hogy majd az U7 Pro Max-szal lehet ezt ugyanúgy megtenni, ha jól emlékszem, vagy Pro Max Ultra, nem tudom én. Szuper. Biztos vagyok benne, hogy fog még jönni valami ebbe. Már ugye az érdekes, hogy maga a nyákon ugye ott van a hely arra, hogy felültessék a Bluetooth vagy IoT rádiót, de úgy gondolták, hogy ezt nem kell ebben kiépíteni. Ezért. Gyanítom, az első fecskének olcsónak is kell lenni. Hát mondjuk az csak akkor miért Pro? Relatív, igen. Akkor miért nem simán U7? Vagy csak U7 plusz, vagy valami.
Láttunk már ilyet is a Ubiquiti-től, de mindegy, most nem is róluk beszélünk, mindesetre nagyon hasonlít egymásra a két termék, szóval mégis Wi-Fi 7, mi a fenéről szól. Ugye itt volt egy korábbi részünk, amiben a 6, 7 és a 8 képességét, sőt, lehet, hogy még a 9-ről is rumoroztunk valamiféle, hát ilyen üveggömbös, jóslós, békaláb belefőzős valamilyen részt, amit hát nyilván láthatunk, hiszen a RAN megoldások amerre mennek, előbb-utóbb az szépen kullogva, szégyen teljesen a Wi-Fi is követi tisztes távolból, és azért mégis van valamilyen rálátásunk arra, hogy mi történhet majd a következő szabványokban, na de mégis mit hoz a Wi-Fi 7? Első és legfontosabb. 4096 QAM. Megszokhattuk, hogy generációról generációra mindig egyre magasabb modulációt kapunk, ugye ennek az is a gyakorlati, vagy a haszna, a magyarázata, ahogy tetszik, hogy azok a csipek, amik be vannak építve, egyre fejlettebbek, egyre energiahatékonyabbak. És több számítást tudnak végezni. Tehát azért 4096 QAM, hogyha belegondolunk, hogy ez egy olyan konstellációs diagram, amiben 1024 pont van a koordinátorrendszernek a 4 kvadrójában feltüntetve, és azokat ugye fázis, illetve amplitúdó modulációszerű modulációs módszerrel kell tudni eltalálni ilyen vektorokkal, amit majd szépen leválogat a megfelelő algoritmus, szóval az egy nagyon kifinomult moduláció, tehát számítanunk kell arra, hogy ezt akkor fogjuk tudni jól teljesülni, hogyha a vételi körülmények azok elég jók. Hát meg ugye ahhoz képest, hogy nem olyan régen ez a 4096 QAM, az mondjuk egy pont-pont gerinc rádióban is azért szépnek számított, és ugye most ezt megkapjuk ilyen otthoni környezetben. Na most, ha már a zavartatás a képbe jött, akkor meg kell emlékezni egy kedvenc mechanizmusunkról, ami a Wi-Fi 7-ben szintén elérhetővé válik, ez pedig a preamble puncturing nevezetű funkció, amit képes lesz arra, hogy az ilyen nagyon széles csatornák közepére betörő zajt, azt képes lesz majd a rendszer elkerülni, és azokat a subcarriereket majd kikapcsolgatni a modulációból, amelyeket zavarhatnak majd ezek a külső zajforrások. Meglátjuk majd, mennyire lesz hatékony, minden esetre a szabványalkotó eléggé. Tehát bízik benne, hogy ez hatékonyan fog működni. Mivel igazából már annyira nagy csatornaszélességeket használunk mindenhol, hogy egyszerűen nem lenne hely, hogyha le kéne kapcsolni a teljes 320 MHz-es csatornát azért, mert éppen mondjuk van egy kis zavarás a közepén, vagy valahol. És hát spoiler alert, ugye 320 MHz széles csatorna nincsen 5 GHz-en, az csak 6 GHz-en van. Ugye 5 GHz-en 160 MHz csatorna, és csak 2 van, és ebből az egyikkel itthon bajba vagyunk a regulatóri miatt, úgyhogy gyakorlatilag ez egy ilyen egylövéses játék, hogy be tudunk tenni egyet belőle arra a sávra, hát aztán vagy működik, vagy nem, hát nyilván erre kell a puncturing, hogy ez majd szépen kikerül és elegánsan ellavírozza a zaj mellett, amelyet tapasztal a spektrumban. Nyilván a 7-esnek a része ugyanúgy az elv és az a módszer, amit már a korábbi részben beszéltünk, hogy a multi-AP rendszer koordináció, majd frekvencia, később rádióteljesítmény is lesz, mire a 8-as szabályhoz meg fogunk érkezni. Nagyon fontos és kedvencünk az MLO, amit sajnos, mint kiderült, hogy Wi-Fi 7 szertifikációt simán lehet kapni MLO támogatás nélkül is, ami pont az egyik legértelmesebb funkció a Wi-Fi 7-ben. Tudomásunk szerint a Wi-Fi 8-ban lesz majd kötelező az MLO-nak a támogatása. Biztos emlékeztek, ezt a mobilos rendszereknek a carrier aggregation képességéhez hasonlítottuk, tehát elvileg ugye több sávot képesek lesznek összefogni a berendezések arra, hogy nagyobb sávszélességet érjenek el, vagy esetleg roaming támogatásra vonatkozóan majd a 8-asban, amikor a multi-AP... Vagy ugye biztosabb üzemelést, mert ugye például ugye lehetnek egy otthoni környezetben bármi zavaró tényező lehet az fizikai, lehet az éppen a szomszédoknak a zavarása, és úgy, hogyha egyszer az MLO jól működik, akkor ugye folyamatosan fent tudja tartani a relatíve magas sávszélességet, és nem az van, hogy mondjuk valaki bezavar éppen az 5 GHz-en, és akkor kiesik nekünk a teljesítményünk. Igen, tehát ez mint ahogy megszoktuk az ilyen multilink megoldásoknál, hogy failovert, és ha úgy van, akkor éppen lehet, hogy load balancing képességet is fog majd adni a kliens eszközöknek, amik támogatják. De sajnos ez a szomorú, hogy a 7-esben ez még nem lesz kötelező. Nem hiszem, hogy kell most a 7-esnek a fontosságait, apróságait még részletesebben részleteznünk, ezt itt a videóban majd meg tudjátok nézni, hanem nézzük, hogy akkor ebből mit támogat a Cambium üdvöskéje. És szerintem kezd is el megnyúzni. Nézzük meg, hogy mit kapunk
a dobozban, hogy néz ki az eszköz. Aki látott már XE 3-4-es rádiót, annak nem lesz meglepetés. Mondjuk inkább ő az XV2-esre hasonlít jobban. Ugye, hogy megkapjuk ezt a szép fehér és inkább ilyen szögletes házat. Nagyon hasonlít amúgy tényleg az XV2-eshez. Ugyanúgy alumíniumból van az alja. Ez remélhetőleg jótékony hatással lesz majd a melegedésre. Mert ugye azt tapasztaljuk, hogy igazából már a Wi-Fi 6-os eszközök is eléggé jól melegedtek. Hát ha a Wi-Fi 7-esek azok most egy kicsit ebből visszavesznek, mondjuk ebből lehetne. Emlékeztek, U7-ben ventilátor van? Igen, az U7-ben ventilátor van. De szerencsére itt ezt megússzuk. Nem kell majd kiporszívózni az AP-ból a port. Valamint a csomagban még van egy újfajta rögzítőnk, ami elvileg nagyon zseniális. Kivételesen 2 részben kapjuk meg, megy az AP-ra, és kaptunk egy ilyen multifunkciós rögzítőt, amivel lehet falra rögzíteni, kalapsínre. Vagy akár ilyen álmennyezeti bordákra, igen. Mert hogy én amikor először láttam ennek a bemutatóját a hivatalos Cambium videókban, leesett az állam, hogy jó, emlékszünk erre a műanyag bizbaszra, amit adnak a rádiókhoz, felcsavarjuk, nagy kinkeservesen ráakasztjuk az AP-t, örültünk, stb. És néztem, hogy ez mi a francér van itt 2-ből. Itt van 38 mm-es, 24 és 15 mm-es színszélességre is alkalmas felfogatási lehetőség. Ilyen csavarós módszerrel lehet rápattintani, és akkor jogos lehet a kérdés, hogy ja, és akkor mi van, hogyha éppen oldalt vagy alul szeretném a kábelt kivezetni? Hát az van, hogy pont ezért van 2 darabból, és ezért négyzetes alapú ez a kis konzol, mert az AP-t a megfelelő orientációban lehet majd utána erre az ellen darabra föltenni, illetve hogyha egyszerűen sík falfelületre szeretnénk fölfúrni, akkor magát az AP-ra való ellendarabot elég használni. És mit fedeztünk még föl rajta? Hát, hogy kompatibilis szerelvényekkel. Szerelvény dobozra is föl lehet tenni ezt az ellendarabot, ami ötletes, ügyes megoldás, szóval egy ilyen kis multitoollá alakult, tehát ez a plate a korábbiakhoz képest tetszik ez a fajta gondosság vagy praktikusság, amit a Cambium még ebbe az egyszerű ócska 3 filléres műanyag darabba is beleámodott. Hát igazából sok izgalmas dolog magán az AP-n nincsen. Kapunk egy darab 2,5 gigás Ethernet portot, szokásos Kensington lockot, és még van egy USB csatlakozónk is, amivel sajnos telefont nem fogunk tudni tölteni, mert kb. 1,5 watt a teljesítménye, de mondjuk IoT alkalmazásban jól jöhet, hogy esetleg valami gateway-t akarunk rádugni. Vagy majd ezen keresztül remek security incidenseket lehet majd csinálni a vállalati hálózaton. Tudom, hogy az jó ötlete, ilyen módon expózolt USB-t kivezetékelni egy AP-ra. Jó, a reset gomb is ott van mellette, szóval gyanítom, hogy ezeket a szoftverből majd le lehet tiltani, megfelelően lehet kezelni, tehát bízom benne, hogy a Cambium átgondolta ezt a lépést, hogy hardware-esen ennyire hozzáférhetővé tette ezeket az interfészeket. Egy port? Egy port. 2,5 giga. Akkor nekem van is egy érzésem, még mielőtt belenéznénk a burkolat alá. Emlékeztek, az U7-ben a Qualcommnak az Immersive Home Wi-Fi 7-es sorozata került beszerelésre, és akkor ott beszéltünk róla, hogy van ez a 326-os család, meg a 3210-es család, talán szerintem még a 3210-es Nokia is fölkerült, hogy ez biztos az ilyen, nem tudom, ilyen szíjat lehet hasítani a hátából kategória, be lehet törni az ablakot. Kíváncsi leszek, hogy ő benne melyik chip lesz. Szóval... Akkor nézzünk is bele. Hát ha nézzünk is bele, hanem odaig jutottuk, hogy Ethernet port, USB, reset gomb, Kensington lock, és akkor, hogyha haladunk befelé, akkor ott meg megtaláljuk a 3 darab rádiót, amiről már szó volt, ami 3 darab Wi-Fi rádiót, amelyek így sorba 6 GHz, 5 GHz, illetve 2,4 GHz támogatottságot képviselnek, és mind 2x2-es konfigurációra alkalmasak, és összesen agregáltan 9,2 gigabitnyi data rate elérésére teszi képessé ezt az eszközt.
És amellett még ott van egy multi IoT, hát ilyen multiprotokoll IoT rádió, amelyet Bluetooth Low Energy, Zigbee, illetve Thread, Matter néven emleget a dokumentáció. Sőt, Bluetooth-ból nem csak a Low Energy-t kapjuk meg, hanem még a Long Range-et is, mert eléggé nagy teljesítményű ez. Meg elég nagy antenna van. Igen. Amin nagyon meglepődtünk, hogy az 5 decibeles antenna ezeknek hát hogy is mondjam, rövid hatótávú rádióknak, azért az meglepően növelni fogja az eszköznek az érzékenységét. A Plate-nél még kifelejtettük azt, hogy ez elvileg visszafelé kompatibilis a 3.4-jel és az 5.8-al. Ami jó hír, mert ha van már ilyen fönt a falon, és csak upgrade-elünk mondjuk egy XV2-t, akkor nem kell újra szerelni a szerelvényeket, csak felpattintjuk, lepattintjuk, aztán. És mehetünk tovább. Szóval így befelé haladva, hogy a rádiókról már beszéltünk, akkor azért még az ide kapcsolódó érdekes információk, a maximális támogatott adatátviteli data rétek 2,4 GHz-nél 574, 5 GHz-en 2882 és 6 GHz-en pedig 5765 megabitet kapunk. Kérdés, hogy akkor hogy a fenébe jön ki az a 9,5 gigabit, amit az elején emlegettünk? Hát nyilván úgy, hogy a kedves marketingesek szeretnek számokat összeadni, és ezeket úgy gondolják, hogy jó ötlet összeadni, és lehet, hogy jó ötlet is összeadni, hiszen emlékeztek, az MLO támogatás az majd képes lehet arra, hogy akár agregáltan sávszélességet hozzon ki a rendszerből, de ezeket sosem szabad ilyenkor csak egyszerűen matematikai elven számok összeadásával leképezni, illetve nagyon jól tudjátok azt is, hogy az elméleti datarétek azok sohasem egyeznek meg a tényleges fizikai átviteli képességgel, tehát általában azok úgy jó, ha a felét szokták biztosítani, ugye ennek részben a wireless kereteknek az overheadjeiből származó, illetve hát maga az a simplex működésből adódó eljárásból származik. Antennák. Ezt már megszoktuk, hogy jellemzően ezek a rendszerek sávonként dedikált antennákat használnak, vagy olyan is előfordult, hogy akár egy antenna batchet használnak az összes sávnak a támogatására. Meg fogjuk ezt hamarosan nézni. Mindenesetre a dokumentációban azt szerepel, hogy 2,4 GHz-en 5 decibel, míg 5 és 6-on pedig 6 decibel izotropikus antennához viszonyított nyereséggel tudunk számolni, és ott van ugye egy IoT-s rádiónk, amihez 5 decibeles antenna tartozik. Nyilván azért, mert ott is 2,4 GHz-ről van szó, tehát gyanítom, hogy egy hasonló méretű kis batch vagy megoldás kapott helyet a burkolaton belül, és akkor kimenő teljesítmények, és most kapaszkodjatok a széketek karfájába, ugyanis most jönnek a brutális számok. Az a helyzet, hogy 2,4 GHz-es oldalon, és akkor most csak a rádió által előállított teljesítményről emlékezünk meg. Nyilván, hogyha IRP-t számítanánk, akkor ezt hozzá kell adni a korábban említett antenna méreteket. 24 decibel milliwattot képes a rádió 2.4-en, 25 illetve 6 GHz-en, ami azért igencsak bátor teljesítmény, de emlékeztek a mantrámra, sosem ez számít, hogy a rádiónak mi a maximális teljesítménye, mert nem azon fogjátok járatni őket, ezeket valószínűleg. Jobb esetben. Nagyon remélem, hogy tanul mindenki a saját hibájából, hogy ez mindössze annyit mutat meg nekünk, hogy ha esetleg tényleg előáll egy olyan helyzet, hogy a méréseim szerint oda még kell 3 decibelnyi jelszint ahhoz, hogy biztosan tudjam üzemeltetni a klienseimet, hogy a 3 decibelnyi eltérés a DB matek szerint az dupla teljesítményt jelent milliwattikusan. Tehát sosem jó ötlet feltétlenül rögtön a rádiót csavargatni, illetve hát általában ezt antennával vagy mikrocellásítással szoktuk kompenzálni, de azért jó tudni, hogy a burkolat alatt olyan rádiók vannak, amik akár 25 decibel milliwattig el tudnak menni, és azt gondolom, hogy a Cambiumnak a rádió minőségében bízhatunk is, hogy ezek a csúcs teljesítmény közelében is olyan minőségben fognak tudni adni, ami nem fog majd gerjedni, meg zavarokat okozni, zajosodni, meg hasonlókat torzítani. Így van. Aztán még a MIMO támogatásról egy kicsi, ugye 2x2-esek vagyunk minden sávon, minden oldalon, erről talán kár is beszélni. Ez egyetlen szembetűnő apróság, hogy 2,4 GHz-en csak single user MIMO, míg az 5-ön és a 6 GHz-es oldalon pedig multi-user MIMO támogatás is van, fel- és letöltés irányba is, ami viszont ugye Wi-Fi 7-es feature, úgyhogy reméljük, hogy ez úgy is fog majd működni, és hoz annyi előnyt, mint amennyit remélünk tőle már AC Wave 2 óta. Tiéd a pálya, nyúzzuk meg az eszközt, és nézzük meg, hogy mi van oda bent, illetve kíváncsiak vagyunk az elektronikai, üzemeltetési, termális és egyéb ügyeire, hiszen emlékeztek, szeretjük ezeket az eszközöket.
szétszedni is. Persze. Hát kambium szinten kb. A klasszikus konstrukciót kapjuk. Kapunk egy műanyag fedelet. Én addig ezzel játszok. Rendben. Hát ott találok rajta valami feature-t. Akkor kapunk egy antenna plate-et, amin megtalálhatjuk a különböző antennáinkat. Igazából maga a wifi antennáknak a felépítése az nagyon hagyományos, klasszikus. Kapunk 2 darab antennát, ami lehet 2, 4 és 5 GHz-es, valamint 2 darab antennát, ami 5 és 6 GHz-en működik, valamint ezt a szép, nagy BLE, Zigbee és egyéb IO antennát, ami azért eléggé, mondjuk úgy, hogy szembetűnő, mivel más gyártók megoldásainál eddig még nem láttunk egy ilyen különleges antennát ilyen típusú rádióhoz implementálva. Nekem olyan fura érzésem van ezzel az egésszel kapcsolatban, hogy olyan, mintha a Cambium készülne valamire ezen az IoT platformon. Tehát az, hogy iszonyatos kivenő teljesítményt adnak IoT oldalra, nagyon nagy antennát, szokatlanul nagyon nagy antennát adnak, és szokatlanul dedikált helyen van ez az antenna a nyákon, szóval hát ha most meg akarnám simogatni az üveggömbömet, akkor azt mondanám, hogy ezek valamiben sántikálnak. Tehát mondjuk egy reptéri csomagkövetéshez, tagolvasáshoz valami, lehet, hogy ezek a kifinomult, nagyobb nyereségű eszközök jobban fogják majd támogatni esetleg a rádiós háromszögelést, rádiós mérés, pozíció meghatározásnak a dolgait. Még akár azt is el tudom képzelni, hogy valamelyik nagy mobilgyártóval együtt. Lehetséges, de mondjuk igazából ez nagyon sok ilyen industriál környezetben jól kijöhet. Például akár egy raktárnál is, hogy hol vannak éppen az adott eszközök, termékek, amit nyomon lehet követni, meg ugye egyre több ugye AI, meg hasonló statisztika, analízis. Mindenesetre ez gyanús, és ezt jegyezzük föl, mert szerintem ezt a videót majd később ugyanígy fogjuk mutogatni itt a monitor előtt, hogy hát, ugye ezt mi megmondtuk egy évvel ezelőtt, reméljük, hogy így lesz. Akkor a konstrukciónak a többi része, kapunk egy szép nyákot, mondjuk ez is egy tipikusan kambiumos, viszont mondjuk egy Wi-Fi Wave 2-eshez képest, mondjuk szerintem itt már legalább 8 vagy 12 réteges nyákról beszélünk, szóval ez eléggé masszív, és nagyon odafigyeltek arra, hogy igazából minden komponens, ami rádiózással vagy magas frekvenciával kapcsolatos, kap szép árnyékoló fedeleket. Megkapjuk az eszközzel ugye már az említett 2,5 G-s Ethernetet, ő is egy saját árnyékolt kis kuckóban lakik, ez egy Qualcomm QCA 8081-es, ugyanaz, mint a U7-es. Végülis igazából, ha megnézzük a Wi-Fi 7-nél, azt vesszük észre, hogy ez jobban ilyen boutique standardizáltan jönnek ki a dolgok, mert ugye még Wi-Fi 6-nál és 6E-nél ugye nagyon van sok ilyen speciális megoldás, például a Cambiumnál ezek a szoftveres rádiók és stb. Itt igazából már egy kész megoldásból válogathatnak a gyártók. Én azt érzem, hogy a Qualcomm ezzel a referencia megoldással, referenciarendszer butikkal, tényleg, ahogy fogalmaztál, nagyon jól beudvarolta magát a gyártók előszobájába, mert nem kell nekik már olyan sok mindent hozzáfejleszteni, nem kell legúzni, ott van a kész rendszer, csak föl kell nyalni a csipeket egy jó nyákra, gyanítom, hogy ezzel kapcsolatban is kapnak valamilyen guide-ot, hogy hogyan érdemes a rádió, a konfigurációt összerakni. Hát igen, meg hogy igazából itt nem, szóval le tudnak fedni egy teljes termékskálát, mert ugye összelegózhatják szinte bármilyen kombinációban, például az Immersive Home platformot is. Mert itt például ugye megkapjuk az IPQ 5332-es chipet, ugye ő a művelet vezetője, és mellé lehet szúrni különböző rádiókat. Itt például 5332, igen. Mert hogy az U7-ben az 5322-es chip volt, amire azt mondtuk, hogy az Immersive Home 326-os platform, azt hiszem, hogy 6 Spatial Streamnek a támogatását volt szó ebben a platformban alapvetően. Igen. És ezt arra mondtuk, hogy ez egy ilyen jó basic otthoni wifi-es rádiónak szánhatja a Qualcomm, és akkor most igen, az a meglepetés ér minket, hogy viszont a Cambium a saját első fecskéjében a combosabbik családba nyúlt bele,
És a 3210-es platformot, hát reméljük lesz olyan, mint a 3210-es Nokia, hogy majd fát lehet hasogatni vele. Én el is vártam, megmondom őszintén a Cambiumtól, hogy nem a legcsicskább rádiót fogják rögtön beépíteni az első fecskéjükbe. Úgy tűnik, hogy ez igen, végülis igazából ebből a 53-as szériából ez a legerősebb chip, ami éppen a Qualcomm kínálatában van, és ezt a chipet még megtámogatják egy QCN 9274-essel, és ugye ő végzi mondjuk úgy a súlyemelést, mert ő a 6-os rádió, 5-ös vagy 6-os rádió, ő képes akár 2x2 vagy 1x4-es konfigurációban üzemelni, ebben az esetben 2x2 az implementáció, ugye két benden megkapjuk a 2x2-t, valamint a kis extra, ez egy Silicon Labs MG21-es multiprotokoll IoT rádió, itt a sarokban, aki azért eléggé jó specifikációkkal rendelkezik. Egyrészt az, hogy támogat többféle IoT-s platformot, Bluetooth, Low Energy-t, Long Range-t, van benne Zigbee, és azt hiszem Thread, meg Matter támogatás is. Bár igazából ezt gondolom a szoftveres implementációtól függ, meg éppen, hogy az még érdekes lesz majd meglátni az üzemelés során, hogy ezek párhuzamosan, vagy csak különböző technológiánként szólóban tudnak működni. Hát igazából csippek szintjén sok érdekesség már nincs a nyáklapon, azt még érdemes megnézni a hátoldalán, ahol a RF frontendek vannak kivezetve. Ugye ők is megkapták az árnyékolást, valamint ahogy látjuk, itt még van egy kis provisioning egy másik rádióra legalább, vagy egyéb kiegészítő elektronikára. Szóval lehetséges, hogy ugyan ezt a nyákot meg fogjuk kapni egy másik eszközben, ahol lesz még plusz egy mondjuk ilyen 92-74-es rádió felültetve ide, és akkor mondjuk megkapjuk a 4 streamet. Mennyire éhes ez a szép zöld nyák? A táprésze is amúgy elég szépen van implementálva, és ha szerencsére ő már csak AT-vel is beéri, hiszen korábban láthattuk ilyen Enterprise kategóriás rádióknál, hogy a BT az minimum követelmény volt, hogyha a teljes képességét ki akartuk használni egy ilyen eszköznek. Viszont optimális esetben ő akár ilyen 25 watt körül már boldog, és minden funkciója teljességgel működik. De például a 10,6 wattos megadott alapfogyasztási érték az merőbe kiemelkedő egy ilyen rádió esetén. Reméljük, nem lesz olyan túl meleg az eszköz, bár a hűtés is elég szépen van megoldva, hiszen a háznak a nagy része az egy szép alumínium hűtőborda, és nem spórolták el a termálkontaktokat, szinte mindenhez vannak hővezetőpedek, ami melegedhet, valamint a nyákon is van pár hőkapcsolati rész kialakítva, a gondolom egyenletesebb hőátvitel miatt, szóval ez eléggé dicséretes. Szóval mondhatjuk azt, hogy a termál dizájnja az csinos, viszont így kapásból látszik a házba belenézve egy fölülről, hogy ez nem lesz csak IP20 porálóság sem, mert hogy konkrétan az ujjam befér bizonyos részeken a házba, úgyhogy... Szóval azért nem egy szigetelt eszköz. De úgy néz ki, hogy IP védelmet azt... IP védelmet nem dokumentál a gyártó, tehát gyakorlatilag ez nem por és nem pára vagy vízálló berendezés, de ez látszik is első ránézésre, mint említettem. Hát igazából ilyen szempontból még az E410-esekre hasonlít. Azoknak sincsen külön védelmük, bár stabilak és tartósak ipari környezetben is eléggé. Bár mondjuk ez a nyák ez nem kapott ilyen konformális bevonatot az ellen, hogy mondjuk védve legyen magasabb szintű párásodástól, szóval azért tényleg kültérben nem nagyon javaslott az alkalmazása, de amúgy igazából ugye a Cambium az minden generációban most már kihoz egy elég komoly kültéri eszközt is, lássuk az XV2-ből is a kültéri eszköz, az XV2T azért ez eléggé egy szép rádió, nagy teljesítménye, szép nagy antennákkal. Jó antennával?
kifejezetten azt szerettük alkalmazni outdoor telepítéseknél, ahol terveztünk vagy üzemeltettünk ilyen rádiót. Még ami eszembe jutott, így ha már wifi-es szabványban nyúlkáltunk korábban, hogy mi a helyzet az MLO-val ennél az eszköznél, ugyanis ezt a kellemetlen kérdést szeretem feltenni az egyes AP-kat gyártó cégeknek, hogy oké, Wi-Fi 7 és MLO támogatás, mert nem látom rajta a címkét, nem látom a dokumentációban, nincs a szoftverben külön bekapcsolható módon. Van Multilink Operation, és erre kifejezetten nagyon büszke a Qualcomm Immersive Home szériának a dokumentációja is, hogy támogatják, sőt előre mennek annyival, hogy a frekvencia koordinációt is nyilván a Qualcomm driverekből, a Qualcomm szoftverekből származóan is implementálta a cég. Tehát emlékeztek, hogy a 7-es szabványnál majd a multi-AP környezetben a egymást zavaró AP-k frekvencia koordinációját is meg fogja oldani a firmware, és nem nektek kell csatornatervet és automatikus frekvencia gazdálkodást választani esetleg a felügyeleti szoftverből, de nyilván ez irányíthatóvá is válik majd a CM Maestron keresztül, tehát alapvetően nyilván ezeket az eszközöket nem kézzel konfigurálva, hanem majd valamilyen provisioning rendszeren keresztül fogtok használni, amit ugye ismertek, hogy a Cambiumnál hogy megy. Szokásos dolgok itt vannak, a különböző titkosítással, autentikációval, titkosítással kapcsolatos frameworkök, nyilván a VPA3 EAP, VPA3-mal kapcsolatosan az OVE, az EPSK támogatás is, ami ugye sokáig a Cambiumnak a sajátja volt, tehát az, hogy valójában a pre-shared key megadásával nem csak arról rendelkezünk, hogy igen, nem csatlakozhatok-e, vagy képes vagyok-e csatlakozni a hálózathoz, vagy sem, hanem egyből rögtön egy hálózatba is be tudjuk sorolni a felhasználót, és így nem kell 13 SSID-t üzemeltetnünk azért, mert 13 divízió dolgozik esetleg Wi-Fi-vel, és 13 fajta szeparációt végrehajtani az eszközzel SSID-nként. Mert hát ugye az SSID limitáció az itt is egy játék, mint ahogy azt megismertétek a Ubiquiti eszközöknél is például, vagy a Mikrotikeknél, vagy a Rukusoknál, hogy alapvetően itt a rádió 16 SSID-ra képes rádiónként, az AP 16 SSID-ra képes rádiónként, ami valójában 48 SSID-t jelent per AP, SSID scheduling használata mellett. Ja, ha ezt összeadjuk, kiszámoljuk, akkor fene tudja, hogy jön ki. Szóval ez megint valamilyen varázslatnak a része, de pont az EPSK lesz, ami amúgy fog segíteni. Hát akik Cambium rendszert használnak, és 8 féle hálózatot kell üzemeltetniük, gyanítom már rég nem csinálnak 8 féle SSID-t erre a célra. Igazából azt mondom, hogy ez az AP hozza, amit kell, benne vannak azok a szokásos apróságok, amiket a Cambium berendezéseitől megszoktunk. Van néhány apróság, ami még egyelőre csillagozottan, amire azt ígérik, hogy majd future feature, azaz majd valamikor a jövőben egyszer ezeket a képességeket belefejlesztik. Szóval igen, a dokumentációt böngészve van ilyen kis apró csillagozott taposóaknákkal lehet találkozni, hogy mind például a Wi-Fi Certification sincs kész, valószínűleg még nem engedélyezett, vagy nem futott le teljesen a folyamat, tehát előbb kikerült az eszköz a piacra, mint sem megkapták az IEEE-től a vonatkozó, vagy a Wi-Fi Alliances-től pontosabban a vonatkozó patchnit, és akkor ezt későbbi szoftver release-ekkel gondolják támogatni, lehet, hogy még valamit hozzá kell adni, vagy el kell venni abból, ami éppen van, vagy még reszelgetni kell, de ami érdekes, hogy emlékeztek, ott vannak azok az IoT feature-ök, és ennek a támogatására egy külön csippel találkozunk a nyákon. Na ezek így unblock zárójelben vannak egyelőre téve a TechSpecs-en, és azt ígérik, hogy majd valamikori későbbi szoftver release-ekkel lesz ez a dolog támogatva. De én akkor is úgy érzem, hogy ez a pöcök itt valamiért ekkora, és valamiért így néz ki. Szóval valamiféle gonosz IoT terveket sejtek a háttérben, vagy remélek a háttérben. Hát végül is azt kaptuk, amit általában a Cambiumtól elvárhatunk, egy eléggé jól kinéző és jól összepakolt, összeválogatott AP-t, hát aki a jövőben tervez beruházni vagy telepíteni rendszert, az valószínűleg már inkább csak a 7-esben érdemes, hogy gondolkodjon, mivel ugye egyrészt az, hogy ez már egy szinte kulcsra kész megoldás a Qualcommtól, ahogy láthatjuk, valamint az, hogy ugye 6-osnál ott mindig matekozni kell majd, hogy most az támogatja a 6E-t, és biztos, hogy olcsóbbak lesznek a 7-es eszközök, mivel itt megkapunk mindent egy rendszerben, nem úgy kell a gyártóknak összemókolni mindenféle egyéb rádióval a 6 GHz-es támogatást.
Igen, erre talán mondhatjuk azt a példát, hogy ha én most Wi-Fi 6-on gondolkozom, és szeretnék 6 GHz-et is, akkor mondjuk a Ubiquiti kínálatában meg kell vegyem az U6 Enterprise-t. Míg ugyanazt a connectivity-t megkapom egy U7 Pro-tól is. És hát nem tudom a számokat pontosan, mert nyilván nem az üzleti dolgok miatt vagyok itt, de úgy tippelem, hogy kb. A felébe kerül. Hát körülbelül. Vagy a 2/3 egy U7 Pro, szóval igen, én is a 7-es széria felé mennék tovább. Jól érezték azok a gyártók, akik azt mondták, hogy hát ezt a Wi-Fi hatozást ezt lehet, hogy ki is lehetne hagyni, mert akkora nagy előrelépés nem hoz a Wi-Fi világában. Nyilván szeretjük az OFDMA-t, nyilván nagyon jó lesz az MLO, iszonyatos forradalmon megy most keresztül a Wi-Fi. Tehát borzasztó ráncfelvarrások történnek a háttérben, de kell hozzá kliens támogatás, és pont arról beszélgettünk itt az adáskészítés közben, hogy tesztelni kéne ezeket a feature-öket. És hogy izgat minket az MLO-nak a viselkedése, hogy azt majd hogy lehet konfigurálni, hogy működik, kik és hogyan fogják támogatni, illetve hát a 6 GHz megjelenése azért az egy fegyvertény. Kinyílik egy új spektrum, ahol csak 6-os és 7-es eszközök lesznek. Igen. Nem lesznek ott a régi esőkelő, B-s, G-s, A-s, tehát ezek a klasszikus ilyen legacy Wi-Fi eszközök nem fognak minket idézőjelbe feltartani, lassítani, nem kell miattuk RTS, CTS-t használni, és így tovább. Szóval igen, tanácsoljuk azt, hogy ne választhatok most már olyan rádiót, amiben nincsen 6 GHz. Higgyétek el, hogy kifizetődő. Mi is meglepődve tapasztaljuk ott, ahol üzemeltetünk már a 6 GHz-es AP-kat, hogy szépen szállingoznak rá kliensek. Tehát amíg mondjuk egy évvel ezelőtt itt ültünk és morzsoltuk az öklünket, hogy na jó, de milyen kliens lesz rá, most már az irodai állománynak az 1/3 6 GHz képes. Szépen lassan bekúztak a piacra ez a vonatkozó eszközök. Sőt, igazából szerintem sokkal gyorsabban, mint az AX-es kliensek. Igazából már szinte minden új piacon lévő eszköz az lassan elkezdi támogatni a 6 GHz-es sávot. Szóval hajrá, Wi-Fi-jétek! Remélem, hogy hamarosan újabb Wi-Fi 7-es kütyüket fogunk tudni nektek megmutatni, hiszen hogyha azért körülnéztek a kínálatokban és a gyártóknak a weboldalain, akkor most ömlenek ránk az ilyen támogatással rendelkező berendezések. Biztos, hogy visszatérünk. Sziasztok! Sziasztok!